Felállok. Egy podcast azokról, akik a halál közeléből voltak képesek újrakezdeni az életüket. Ez a podcast azoknak szól, akik hasonló helyzetben vannak, és jelenleg is harcolnak a túlélésért, vagy akik nem értékelik kellőképpen a saját sorsukat. Sok szeretettel köszöntelek benneteket a mai adásunkban. A mai vendégünk Besenyei Zoltán, aki egy igazi bajnok, nem csak a versenypályán, hanem az életben is, mert sokszor megmutatta, hogy nagyon nehéz helyzetből is fel lehet állni, és újra lehet kezdeni egy életet. Mi az Zolival körülbelül 2008-ból ismerjük egymást, akkor még autós újságíróként dolgozott, és akkor már látni lehetett, hogy nagyon nagy szerelme az autósport, hiszen már akkor is aktívan versenyzett, de hogyha jól tudom, a versenyzés korábban kezdődött. Egy picivel korábban kezdődött, 2002-ben. Zengő Zoli által akkor az Astra kupában kaptam lehetőséget, akkor volt egy ilyen része az Astra kupának, hogy média kupa, és a megjelenésért különböző újságírók kaphattak autókat. Weber Gabi például akkor kezdte a versenyzést szintén. És aztán 2006-ban jött a rally, ami a nagy szerelmem volt, sikerült rally autóba ülni, és azt összerakni gazdaságilag. És aztán 2009-ben szereztem az első bajnoki címet, nem Magyarországon, hanem Szlovákiában, mert egy dízel Astrával versenyeztem, ami akkor nagyon különleges autó volt. Mind a mai napig az, mert most már nincs ilyen versenyautó. És a szlovák bajnokságban is indultam a magyar mellett, és ott sikerült a kategóriát megnyerni. Aztán jöttek még nemzeti bajnoki címek, 2012-ben jött egy Közép-Európa bajnoki cím, ez a Central European Zone, és akkor már nagyon sokat mentünk a közeli országokban, és egész egyszerűen azt éreztem, hogy szeretnék, nem az, hogy kicsi, csak szeretnék valami más kihívást, egy még nagyobbat, és a következő lépcsőfok az Európa bajnoki sorozat volt. 2013. 13, igen, és az nyilván egy óriási ugrás volt, mert azért lengyel, szlovák, szlovén, magyar, horvát versenyek után ugrani egy olyat, hogy el kell menjél az Azori-szigetekre, el kell menjél Kanári-szigetekre, Ausztriába január első hétvégén hóba égbe, életemben nem vezettem versenyautót hóba égbe, és az volt az első verseny. Tehát akkor ez egy nagy vállalás volt, de szerintem a legjobb döntést hoztuk akkor a kis magyar csapattal, meg Julival, nyilván a navigátorommal, hiszen már az első futamon sikerült dobogóra állni ezen a bizonyos Janner Rallyn, ami hó-jég, és máig nem értem, hogy tudtunk harmadik helyen végezni. Ezt szerettem volna kérdezni, hogy hogyan? Túlélés volt a cél, őszintén szólva, és úgy tűnik, hogy jól sikerült a túlélés, vagy jobban, mint a többieknek. Mint a jamaikai bobcsapat. Igen. Ez jut eszembe. Igen, körülbelül. Úgyhogy egy nagyon kellemes 2013-as szezont futottunk, nagyon izgalmas versenyekkel, nem is estünk ki egyszer se, tehát az egy nagyon pozitív része volt a dolognak, hogy viszonylag konstansan, ha nem is mi voltunk a leggyorsabbak, se versenyenként, se összesítésben, de talán mi voltunk a legokosabbak, mert hogy ezért ez a rally is olyan, hogy tudod, a célban van vége. Tehát, hogy lehet itt bárki bármilyen gyors, de először be kell fejezni. És azzal, hogy nem estünk ki, és mindig jó pontokat szereztünk, meg dobogón végeztünk elég sokszor, azzal gyakorlatilag 2 versennyel a bajnokság vége előtt már megszereztük az Európa-bajnoki címet, ami hát óriási dolog volt, meg óriási élmény volt. Főként magyarként szerintem, mert... Igen, azért egy 10 milliós országból, tudod, ez nagyon furcsán hangzik, mert kis piac vagyunk, kevesen vagyunk, nagyon nehéz ilyen mennyiségű pénzt összeszedni a támogatóktól, hogy tudjál menni. Azért ezek ilyen... Ezen múlik? Egyébként? Legfőképpen ezen. Itt azért sarokház árak vannak egy-egy szezonra, és akkor ez még csak egy 2 kerék meghajtású kis 300 lóerős Honda, tehát ez egy belépő kategória, tehát ennél még 2 komolyabb kategória volt abban az időszakban, és már itt is sarokház árakat költöttünk el egy évben, úgyhogy így visszagondolva nyilván nagyon szép fölnézni a falra a 2 EB címemre, de hát azért én látom azt, hogy mi pénz ment ott el az élményeinkre, meg az eredményeinkre. És aztán 2014-ben folytattuk ezt az Európa-bajnoki szereplést, és képzeld el, hogy a nehezebb volt megvédeni, mint megszerezni. Tehát olyankor már mindenki téged akar legyőzni, nyilván magadnak is csinálsz egy jó erős nyomást, hogy húha, most akkor nekem kell lenni a legjobbnak, ha már tavaly az voltam, akkor most újra meg kell mutatni, hogy megint te vagy a legjobb. Nem is volt annyira könnyű szezonunk, a 14-es, ott rögtön ezen a havasjeges Janner Rallyn technikai hibával kiestünk a vezetőhelyről, és még egy versenyen voltak technikai problémák, ott azért volt, hogy kigyulladt a Honda néha, meg volt, hogy föl is borultam,
Cipruson volt ilyen is. És miért esett a választás a Hondára? A magyar csapatnak, akivel a megállapodásom volt, nekik ilyen autójuk volt, és egyébként hiába egy picit régebbi technika volt, mint a ellenfeleké, tehát mondjuk futóműben meg motorban nem volt annyira fejlett, mint az ellenfelek autója, viszont a Honda Europe-tól kaptunk támogatást, ahogy látták már az első évünknek a felénél, hogy milyen ütőképes a kis magyar csapat, ők kerestek meg bennünket, hogy akkor hogy lehetne együttműködni. És akkor onnantól megváltoztattuk a csapatnevét, akkor bekerült a Honda, mint igazániból, mint főtámogató, és ők nem csak pénzzel járultak hozzá a szezonunkhoz, hanem ami sokkal fontosabb, egy ilyen technikai szupporttal, tehát jött a kis magyar csapaton Magyarországról saját versenyautójával, kihozták a versenyre, és Olaszországból a Honda Europa, a Jas Motorsporttól, ami a legnagyobb hondás cég, küldtek mérnököt, tartalékversenyautót, alkatrészeket, mindent. Tehát egy ilyen olasz-magyar különítménnyel érkeztem, és igazándiból a 2 év alatt körülbelül 6 versenyt nem fejeztünk volna be, hogyha csak a magyar csapatunk van. Nem azért, mert nem elég ügyesek, hanem egész egyszerűen olyan alkatrészek mentek tönkre verseny közben, ami nincs egy normális csapatnál, viszont egy gyárnál van, vagy a tartalékautóból bármikor ki lehetett rántani. Igen, ez azért is nagy dolog, mert szerintem financiálisan nem tudsz versenyezni a nagy nemzetek versenyzőivel. Így van. Meg így egyébként gyári pilótának számítasz. Tehát pont ezt jelenti egy gyári státusz, hogy a gyár mögéd áll, és ilyen támogatást nyújt. Úgyhogy ebből a szempontból azt gondolom, hogy az egész kétkerék meghajtású kategóriában nagyon különleges helyen voltunk. Volt 13-ban mentelenünk a Peugeot Sport, így Zusammen, mint Peugeot Sport, 2 nagyon ügyes pilótával, de az összes többi versenyző azok inkább privátok voltak. Tehát mi voltunk a második gyári csapat gyakorlatilag így a Honda támogatásával, úgyhogy gyönyörű szép időszak volt, de ahogy mondtam is neked előbb, igazából ott van fönn a 2 díj a falon, és jó rájuk nézni, de őszintén szóval emlékek maradtak, tehát hogy... És aztán jött a 15-ös év, amikor azt mondtad, hogy elég jól kezdődött a szezon. Igen, a 15-ös szezont még meg tudtuk nyerni, de Közép-Európa-bajnokságban, ott egy kicsit visszább kellett lenni pont a pénzügyek miatt, meg ott a Honda kiszállt az autósportból, illetve a rallyból, és akkor Renault-val versenyeztem, és a 16-os év volt, ami szintén nagyon-nagyon jól indult, akkor megint az Európa-bajnokságon 2 darab második hely volt az első 2 futamon az elért eredményünk, és bőven vezettük a bajnokságot, amikor aztán eljutottunk június 8-áig, amikor sajnos megtörtént az a baleset, ami miatt a kerekesszékben ülök. Igen, de arról majd kérdezek. Előtte még egy kérdés. A világbajnokságban miért nem gondolkodtatok? Financiális oka volt? Abszolút a gazdasági része volt az akadály. Egyébként 16-ban már évelején tárgyalások folytak arról, hogy a 2017-es szezont azt a világbajnokságon tudnánk szintén a Renault gyári pilótáiként elkezdeni. Ehhez az volt a Renault-nak az elvárása, hogy nyerjük meg 16-ban az Európa-bajnokságot, amifelé jó úton haladtunk. Tehát lehetett volna talán a világbajnokság az életemben, elérhettük volna ezt a részt is, amit azért nagyon kevés magyar autóversenyző ér el, mert lássuk be, hogy Baumgartner, Michelis, Talmácsi motorral, tehát hogy abból azért nagyon ritka. Egy kezünkön meg tudjuk számolni, hogy a világszinten hány olyan versenyző van, aki tényleg világszinten tudott jól eredményt elérni, úgyhogy az jó lett volna, de sajnos odáig már nem jutottunk el. És eljött a június 8-a. Fel tudod idézni aznapi eseményeket? Abszolút, egy pillanatra nem ájultam el, tehát mindennel teljes mértékben képbe vagyok, az utolsó pillanatig magamnál voltam, és nem is traumatikus visszagondolni rá, mert nagyon gyorsan történt minden. Ugye Hadik Andris barátom mellett ültem a jobb oldalon az egyik legbiztonságosabb versenyautóban, ez a navigátorülésben. Igen. Ez egy teszt volt, tehát nem kellett diktálnom, fejből ment ezen a 3,5 kilométeren. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ugyanúgy le van minden zárva, mentővel, tűzoltóval, mindennel, mint egy rendes versenygyorsasági szakaszon, csak ez egy pár nappal a verseny előtt az úgynevezett hivatalos teszt. Azért is ilyen rövid a szakasz. És szerettem volna kipróbálni a jobb oldalról ezt a top versenyautót, mert ültem sokszor már olyanban, de szó volt róla, hogy majd kibérlem, mint pilóta, és meg akartam nézni, és miután a hétvégén ők készültek a Veszprém rallyra, ezért nyilván Andris vezetett, és megmutatta, hogy megyünk, és sajnos egy igazániból ártatlan szituációba, de viszonylag nagy tempónál fölborultunk,
le egy ilyen rézsűnek az oldalán, és az alján a rézsűnek volt még egy ilyen nagy villanyoszlop, és azt még telibe vertük, és még onnan visszaesett a talpára a kocsi. És arra is emlékszel le, hogy pörögtök? Igen, megvan a pörgés, az, hogy hányat, azt nem tudom, mert igazániból már ilyenek futottak át a fejemen, hogy itt-ott húztam össze magam, hogy legyen már vége, érjünk már le. Estem eleget én is, pilótaként is, nem is egyet. Úgyhogy tehát ez nem volt annyira újdonság, hogy most mi lesz, mert fölborultunk, tehát ez nálunk tök természetes az autósportban. Úgyhogy inkább az volt, hogy jó, érjünk már az aljára, azt álljon már meg, hogy nézzük meg, hogy mi a történet. És amikor megállapodott a kocsi, akkor is csak az volt a baj, hogy láttam, hogy az egyik lábam bent van így félig a műszerfalba, az már ilyen furcsa volt, és próbáltam oda nyúlni a forgócsathoz, hogy az öveket kicsatoljam, és elég szarul működött a kezem, és akkor mondtam Andrisnak, mert rögtön kérdezte, hogy jó vagyok, és mondtam, hogy hát kurvára nem, mert valamiért nem mozog a valami. És akkor onnantól elkezdődött a mentésnek a történet, ami szintén nem volt egy egyszerű történet. Arra is emlékszel? Igen. Hogyan zajlott? Jön először a mentő meg a tűzoltó, és ilyen helyzetben, amikor tudják, hogy gerincsérülés van, ilyenkor nem nagyon szabad mozdítani a pacienst. Ezt egyébként mi versenyzők meg is kell tanuljuk, hogy nem lehet ilyenkor még a társat sem rángathat ki, csak akkor, ha mondjuk ég a kocsi, de amíg nem ég, addig ott kell hagyni, mert csak nagyobb kárt okozol. Ezért meg kellett várni azt, hogy hivatalosan megjön a mentő, a tűzoltó, ők kitalálták, hogy mit meg hogy, és a tűzoltók azok ilyenkor azt döntik el, hogy levágják a kocsit rólad gyakorlatilag, hogy téged az üléssel együtt ki lehessen valahogy onnan venni, hogy majd lefejtik az ülést a mentőben. És elkezdték ezt a műveletet, engem letakargattak ilyen plédekkel, nyilván az orvosok véroxigén színbe belém szurkáltak, mindent próbáltak beszélni velem, hogy tartsanak életbe, de igazából még feladatokat... Képben voltál? Janék rohantak oda, mert nem volt messze a szervizterülettől, tehát Janinak ilyen feladatokat osztogattam ki, hogy miket kéne elintézni. Mindenki így nézett. Nem cáfoltál. Nem. És elromlott az erővágója az első tűzoltónak, akkor kellett várni egy második tűzoltót, hogy hozzanak egy tartalék erővágót, úgyhogy ez a kiszedési művelet, ez egy olyan 1,5 óra volt. És fájdalmaid voltak? Nem. Képzeld el, semmi. Ez a gerinced miatt? Valószínűleg az is, de az is egy tény, hogy a két versenyzőn az én gerincsérülésemen kívül egy kék folt nem volt. Tehát ebből is látszik, hogy egyébként a versenyautók mennyire biztonságosak, meg a körülöttünk lévő szerkezet. Tehát ha nem roppan meg a gerincem, akkor igazándiból úgy szállunk ki, hogy leporoljuk magunkat egy olyan versenyautóból, ami nem lehetett felismerni. Annyira összeroncsolódott. És az orvosok utóbb megmondták neked, hogy minek köszönhető ez a sérülés? Ilyen, miután csak a kettőnknek az emlékei vannak meg az esés pontos menetéről, ezért csak gondoljuk azt, hogy az utolsó leesés a talpára a kocsinak, az okozhatta az összeütődést, mert addigra már csak egyetlen egy darab futómű darab a jobb hátsó kerék volt a kocsin, a többi már mind lefoszlott róla, és a súlyelosztás miatt úgy van a rallyautókban, hogy a navigátor hátrébb ül és lejjebb. Nagyon közel van a popókánk a padlólemezhez, és miután már nem volt a kocsi alatt futómű, és a villanyoszlopról így leesett a talajra, valószínűsítjük, hogy ez az utolsó mozdulat üthette össze a gerincemet, de aztán lehet, hogy már rég megvolt a borulás közben a dolog, mert ezt nem tudjuk pontosan. Nem érzékeltél speciális fájdalmat? Egyáltalán, semmilyen fájdalom nem volt. Képzeld el, hogy fájdalomra egyetlen egyre emlékszem a kórházból, amikor olyanom volt, mint a Horn Gyulának, tudod, ilyen... Igen, a mászóka. A mászóka, igen, mert hogy ki kellett húzni a gerincet, hogy tudják műteni, és ahhoz éjszakára le kell súlyozni, és kaptam ilyen mászókát, és amikor a mászókával vittek ággyal együtt a kórházban, és a dilatációkon ment át az ágy, akkor, mint hogyha ki akarnák tépni a gerincedet. Na, az mondjuk fájt. Na, ne siessünk előre. Ott tartottunk, hogy a tűzoltóknak... Hozták a másik erővágót, kivágtak a kocsiból, leszették rólam az ülést, és miután ez egy murva pálya volt, ezért a mentőautóval kivittek az aszfaltos területre, ahol János már, drága Vida Jánosunk már erőből intézkedett, és üvöltözött mindenkivel, hogy azonnal mentőhelikoptert, őt itt nem érdekli semmi, és szerzett is, és az egyik balatonos, azt hiszem a Balaton 2 szabad volt, úgyhogy már mire kiértünk, már ott volt a helikopter, és akkor mondták, hogy Győrbe fognak szállítani, nem Veszprémbe, hanem Győrbe, ami isteni szerencse, mert hogy a győri idegsebészet az egyik legjobb az országban. És akkor még a helikopterpilótával volt egy ilyen kis vicces kérdésem, hogy mondta, hogy most akkor el fogunk repülni Győrbe, hogy ültem már a helikopteren, és mondtam, hogy igen, csak akkor mindig kiláttam belőle. És mondta, hogy még van kedve viccelni? Hát mondom, mit csinálják, itt fekszem, hát unalmamba.
10 pár perc alatt elrepült onnan Király Szent István mellől Győrbe a helikopter, és akkor onnantól viszonylag kevés emlékem van, mert azért már teleküdtek mindenféle kellemes droggal, hogy megnyugodjak, de az orvos, aki a konziliumot tartotta, az nyilván elmagyarázta a CT után, hogy mi történt körülbelül, és hogy mik a következő lépések. És akkor mondta, hogy muszáj ezt a gerinc széthúzást megcsinálnunk, és miközben feküdtem az ágyon, és fölülről beszélt, és mondta, hogy most akkor meg fogjuk fúrni a koponyáját, Zoltán, és akkor oda beleépítünk ilyen csavarokat, és mondom, hogy? Hát így. És tudod, egy ilyen tekerővel elkezdte egy tekerni. Mondom, ja, de jó lesz. És akkor vicces volt a dokid. Vicces egyébként, és az van, hogy ott sincs fájdalom, mert tele vagy érzésteintővel, tehát igen, fogalmad nincs, és akkor csak azt érzed, hogy fúrják meg a kis agyacskádat, hogy akkor majd lesúlyozzák, és akkor egész éjszaka tették rá a különböző méretű súlyokat, azt hiszem reggelre már ilyen 7 kiló volt rajta, és reggel meg kellett röntgenezni, hogy kellő mennyiségben szétjöttek-e az összecsúszott csigolyák, hogy lehet-e műteni. Mert hogy azt mondta, hogy ha és amennyiben ez sikeres, akkor azonnal műtét. Akkor, ahogy mondtam, a fájdalmakkal elvittek a röntgenre, megnézték, jó, elvittek műteni, az aneszteziológussal is nagyon kedves történetem volt, mert hozta a lemondó nyilatkozatot, tudod, hogy ez a mindenedről lemondasz a műtét előtt. Igen. Olvassam el, mondtam, hogy jó, de akkor alá kell írni. És fogtam, és annyit tudtam mozdulni, hogy a tollat így berakta a két kezem közé, és így húztam a papírra egy csíkot. Ez volt az aláírás. És akkor elaltattak, meg volt a műtét, nem tudom, hogy hány órás, azt érdekes, azt sose kérdeztem meg, de jó pár órás, és akkor amikor ébrezgettek a szubintenzív osztályon, a nővérkék, akkor mindenki nagyon boldog volt, hogy sikeres volt a műtét, és minden zsír, hát mondom, hát ez az király, de hogy nem változott semmi ahhoz képest, mint amikor lefeküdtem a műtéthez. És mondtam a dokinak, hogy hát nem az volt, hogy sikeres volt? Hát akkor most mi van? És mondta, hogy... Hát ez relatív. Ja, hát itt nem az volt. Igen, itt nem az volt a megoldás, hogy maga itt most minden rendben lesz, Zoltán. Itt az van, hogy rögzítettük a helyzetet, hogy rosszabb ne legyen. Aha. És akkor tudod, így jönnek napról napra ezek a felismerések, hogy húha, akkor a következő, hogy hát a rehabilitáció az egy ilyen 1-1,5 évet fog igénybe venni. És akkor így feküdtem így az ágyba, és így gondolkozom, hogy én, aki azt sem tudom a következő órában mit csinálok, annyira pörögős életet élek, 1-1,5 évig nem fogok tudni mással foglalkozni, csak ezzel. Egy pillanatra sem keseredtél el? De voltak nyilván olyan időszakok, persze. Azt nem lehet mondani, hogy nem. De ott az elején, Győrben még annyira új volt minden, meg bármi, amit el tudtál ott érni, az akkora örömként jelentkezett nálam is, meg a környezetemnek is, család főleg, meg barátok, hogy akkor még ezeken nem értem rá szerintem gondolkozni, hogy mekkora nagy a baj. Ez volt az első, amire emlékszem, hogy ezen fönnakadtam ezen az 1-1,5 éven, mert az egy olyan szám volt, ami tudod, biztosan, húha, hogy ez nagyon hosszú idő az én világomban. De például elmentünk ott a kórházba, háklis vagyok a hajamra, én kérek elnézést, hiú, szörnyű, tudom, hetente járok fodrászhoz, én kérek elnézést, és ma nagyon rendben van? Igen, akkor jól sikerült. Meg vagyok nyugodva. Béla, köszönöm a hajamat. És képzeld el, hogy ott is az volt, hogy már mindenképpen hajat akartam mosatni valahogy, meg hajat vágatni, és volt a Győri kórházban egy fodrász. Az de mázli. És várjál, tologattak anyámék ezzel a nagy benti székkel, oda kocogtunk, és mondtuk a nőnek, hogy hát akkor én itt jönnék fodrászkodni. És nézett a nő, és mondta, hogy és magának erre van orvosi engedélye? Hogy ne lenne? Csak nem hoztuk le, csókolom, minden zsír. És akkor hát hogy tudnánk ezt megoldani? Faterom félre rugdosta a nagy széket, odatoltak a kerekesszékkel, a frissen műtött nyakammal belehajoltam a tálcába, megmosta a hajamat, levágta a nő, világi volt. Úgyhogy csináltunk mindenféle ilyen idézőjeles rosszaságot, de ezek így teltek gyorsan a napok. Ott 2 hétig voltam Győrben. Szerintem ezeket adták a életerőt neked. Biztos. És a túlélést, ez a lépéseket. Igen, meg ezeket, amikor így meg tudod ugrani, mert eleinte mondták, hogy a műtét után fagyit kell hozni. A szomszédos McDonald'sból hordták át a fagyit, mert csak azt tehettem, és képzeld el, hogy azt a kis műanyag kanalat azt nem bírtam megfogni. És amikor
amikor már nem kellett etetni mondjuk 2 nap után, hanem addig szenvedtem, amíg megfogom a kanalat, és akkor, ha már van rajta fagyi, akkor is be tudom tenni a számba, tudod, azok ilyen isteni csodák. Igen. Akkor az első kiültetés a székbe, hogy akkor 5 nap után már nem ágyba fekszel, hanem akkor először felültetnek. Ugye megváltozott minden, tehát hogy a vérnyomásom is nagyon leesik. Egy ilyen sérültnek 100/60 a vérnyomás a normális esetben most is, és az van, hogy a helyzetváltoztatás még manapság már nem annyira, de nagyon sok évig az problémákat okozott. Tehát egy kiülés az olyan, hogy mindig elájulsz gyakorlatilag az eleinte. És akkor, amikor először mondták, hogy most kiülhetek székbe, tudod, ez az, király, és mondták az orvosok, hogy azt hagyjál, mondták az orvosok, el nem merjen ájulni, mert vissza nem rakjuk most. Tehát, hogyha most kirakjuk, hogy 2-3 órát legyen kint. Tudod, életedben nem csináltál még ilyet, és rögtön az vagy, mit nem lehet. Akkor annyira kemény voltam, hogy akkor kibírtam, de aztán később a rehabilitáción annyit ájultam, hogy nagy viccesebb sztoriba tudtam keveredni. Nekem is volt ilyen, amikor elsőként felültettek, körbe párnázták a testemet. Én nem kerültem kerekesszékbe, tehát nem a gerincemmel volt baj, de így is nagyon nehéz volt tartanom magam. Igen. És úgy oldottuk meg, hogy körbe bástyáztak párnákkal, és nekem is ezt mondták, hogy el ne merjek dőlni. De hát ezt nem én döntöm el. Hát. Igen, persze. Hogyha jön, akkor jön. Hát óriási. Volt a rehabon olyan ájulásom, képzeld el, hogy azt gyakoroltuk, hogy kell a székbe kiülni az ágyról, meg vissza. Jó, sokszor, és akkor az a megterhelés is. És mindig látták, hogy illó szám, meg nyilván ők tudják az előjeleket, és gyógytornász kérdezte, Zoltán jól van? Persze. De Zoltán jól van? Persze. És a következő Zoltán jól van, mondom, mit kérdezgőskedsz már itt, jó vagyok? És már a földön voltál. Nem, és mondta, hogy nézzem magára, tudod, és így azt látod, hogy tök víz vagy, de csuromvíz, és eddig csak ő volt ott, a gyógytornász, ott van körülötte 10 ember. És akkor így, volt valami baj, Anga? Azt mondja, hát egy ilyen 1 perce próbáljuk fölkelteni, kedves Zoltán, mert maga olyan marha jól van, úgyhogy abba voltak csodák nyilván. Igen. Szerintem nagyon sokat számított nálad is a sportolói múlt. A küzdelemhez is, igen. Meg egyébként amikor újra kellett mindent tanulni, mozgásokat, ami esetleg jött vissza, hogy azzal mit tudok kezdeni, vagy mivel kompenzálok ki, az is egy ilyen testtudat, ami ugye nekünk a sportból, az atlétikából is, akár meg még az autósportból is van bizonyos szinten, az nyilván nagyon sokat számít, persze. Meg a küzdőszellem. Tehát én mindig is egy ilyen kompetitív versenyző alkat voltam. Ezt is úgy fogtam föl, nem lehet, hogy a sérülés nyerjen, hát nekem kell nyernem. Győrben vagy, és utána mi történik? Győrben már intézték az orvosok azt, tényleg nagyon-nagyon jó orvosok közé kerültem, és áldom a sorsomat, hogy oda kerültem. Tehát minden a baleset után alapvetően szerintem jól alakult, így kell számolni. És ők intézték el az Órit, a rehabilitációs intézetet ugye ott Budakeszin, ami szintén azt gondolom, hogy magyar szemmel nézve, meg magyar szinten egy rendkívül profi létesítmény, akár csak felszereltségben, akár szakmai tudásban, ápolók és gyógytornászok és orvosok szintjén. Hát amikor elmész Budakeszire, kb. Olyan, mintha Nyugat-Európában lépnél. Egy vadas parkban lévő apartman hotel mindennel, edzőteremmel, tornateremmel, uszodával, olyan ergoterápiás, beépített lakással, ahol mindent ki tudsz próbálni, a főzést, a zuhanyzást, mindent meg tudnak tanítani, hogyha kerekesszékkel kell visszatérni a társadalomba, akkor minél jobban tudjál alkalmazkodni. Úgyhogy ezt elintézték nekem. Az, hogy ez meddig tart majd, azt még akkor nem lehetett tudni, és akkor kezdődött az egész felépülésnek az a része, amit említettek, ez az 1-1,5 év, hogy akkor és honnan kezdtük, hogy egy csigujját törött? Egy darab ezt még nem mondtad, igen. Hogy mi volt a diagnózis? A diagnózis az az, hogy a C5-ös, tehát a nyaki 5-ös csigolyám eltört, és ott megnyomódott a gerincvelő. Az a szerencse, hogy nem szakadt, mert ugye akkor nincs semmilyen adatátvitel, hanem csak nyomódott, tehát bizonyos részek sérültek a testemben, valamint a csigolya a szilánkosra tölt, és a szilánkok beleálltak a gerincvelőbe, azokat kellett kiműtögetni belőle, és nyilván ami maradt, meg ami visszajött, az annak köszönhető, hogy idézőjelben relatív szerencsésen sérültem. Azt kell tudni, hogy a 4-es csigolya az már a légzést irányítja. Az 5-ös az első, ami úgy élhető túl,
hogy ilyen embernek látszol még nagyjából, de minden, ami itt Ezt alátámasztom. Kösz szépen. Minden, ami itt van alatta, meg onnan lép ki, mozgató, érző, vegetatív, minden sérül, tehát gyakorlatilag mindened elkezd rosszul működni hülye parancsok alapján. És nem tudsz rajta változtatni, hanem meg kell tanulni vele együtt élni, és őt meg kell tanulni kezelni újra. Csak egy példa. Ugye mindig azt látjátok, hogy hát kerekesszékben vagyok és gurulok, ez tök oké. Az, hogy a csuklóig egész jók a karjaim, az oké, de hogy a kezemmel fogni alig bírok. Jobbkezes voltam, az teljesen káó, tehát mindent át kellett tanulni a balnak erre a 3 ujjára, ami valamennyire mozog, írást, evést. Gitározni már tudnál? Bocsánat képzeld el, hogy kaptam egy barátomtól gitárt. Egy ciprusi barátom küldött egy gitárt, hogy gyakoroljak vele. Még mindig gyakorlok, tehát nem lesz egy zenész. Ja, persze. Szóval, hogy mindent át kellett tanulni, és azért ez egy nagyon nehéz sztori, főleg úgy, hogy például nem izzad a testem, az sem látszik ugye kívülről, senki nem veszi észre. Ezért nyári napon minden nap fölmegy a lázam, ilyen 38,5 fokra. Gondold el, hogy egy olyan szervezet, ami minden nap belázasodik. És akkor utána mit csinálsz? Hazamegyek, hideg fürdő, és akkor szépen egy órát. Kezded újra a napot, vagy a délután? Hát nem, már megszoktam kezelni, tehát lázasan élem a nyári napokat, és akkor, amikor hazamegyek és lefürödtem, és kicsit lepihentem, akkor tudok újra 36-6-tal üzemelni. De ez csak egy. Mondhatnám azt, hogy a perisztartik a gyomorban nem úgy működik, a kiválasztószervek nem úgy működnek, semmi nem úgy működik, mint előtte. A légzés nem úgy működik. Azért vagyok ilyen görbetartásba, mert hogy a légzési segédizmok nem működnek rendesen. Ha kihúzom magam segítséggel, mert erőből ki tudom magamat húzni, akkor fele annyi levegő jön be például. Mert nem tudok segíteni. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok olyan része van a dolognak, ami kívülről nem látszik, és neked meg kellett tanulni vele együtt élni. Nyilván merek róla beszélni, ilyen a katéterezés is, tehát a pisilés az nem olyan egyszerű, hanem ezekkel a készfunkciókkal napi 7-8 alkalommal a 30 centis katéter. De egyébként nem éreznéd, hogyha vizelési érzem az ingert, de olyan a húgyholyagnak a beidegzése, hogy nem tudom elengedni. Illetve nem az én parancsomra engedődne el. Tehát érzem, hogy kell, egy ideig csak idegesít, és ha nem katéterezel, akkor egy idő után önmagától elkezd kijönni, de nem azért, mert te ki akartad engedni, és nem tudod kinyomni se. Tehát nagyon-nagyon furán működik a dolog. És ezért muszáj mindig... Ezért muszáj mindig katéterezni, igen. Engem is katétereztek, az nem olyan kellemes történet. Nem a legviccesebb része. Nem csinálnám magamnak. Igen. Én hozzá kellett szoknom, mert tudod, ez is olyan, hogy lehet utálni, és én is utáltam. Amikor ez szóba került, hogy akkor ez van, akkor persze utáltam mindenkit, meg hogy ezt meg kell tanulni. Majd aztán elmagyarázták, csak akkor még nem biztos, hogy elsőre megérti az ember, hogy de itt tudsz tisztán élni. Ennyi év után visszanézve hülye voltam, hogy nem az első naptól kezdtem ezt gyakorolni, mert így van, így tudsz tisztán élni. És mit kezdtél te az első naptól kezdve gyakorolni? Legyen a pelenka, van egy olyan is, mint egy kotonszerű cucc, amit rá lehet húzni a péniszre, és akkor a végén van kivezető nyílás, és akkor ott bármikor jöhet a pisi, és akkor ilyen lábzsák van rajtad. Eleinte az is jó ötletnek tűnt, aztán azóta már látom az életemet, hogyha minden nap még az is lenne, hogy az bármikor kifolyhat, szétcsúszik, úgyhogy semmi, el kell fogadni, hogy igen, ezt meg kell csinálni. Egyébként ilyen fölöttem beszélgetős katéterező sztorim nekem is volt, mert volt egy időszak, amikor a bennem lévő gyulladást próbálták kiölni, és akkor bekötöttek fix katétert. És egy ilyen konzorcium áll fölötted, dugdossák le a különböző katétereket, figyelj, ez nem lesz jó, de Béla bátyám, de... És mondom, tesó, hallom, én is, hát itt vagyok, fölötted beszélgetnek. Sikerült végül? Sikerült végül. Az van egyébként, hogy ilyen húgyúti fertőzésem az sajnos elég gyakran van. Ugye azt szokta elmondani az urológus, és szerintem ez tök tiszta, hogy ez egy zárt rendszer a legtöbbünknél. Én pedig ezt a zárt rendszert naponta x-szer megbontom. Igen. Egy külső dologgal, ami koszos a kezemtől, fertőtleníthetsz, de nem lesz full steril. És sajnos azért ez elég gyakori, ami megint csak lázzal jár, ami gyengeséggel jár, ami még több vizelési ingerrel jár, tehát az is egy csodálatos dolog. Azért is hívtam el Zolit, hogy az ő esetén keresztül is lássátok, hogy milyen erővel kell rendelkezni ahhoz, hogy ezt a folyamatot végig lehessen csinálni. Mert hogyha
nincs benne küzdési szellem, akkor 1-2 nap után fel lehet adni, az könnyebb. Meg mindig vannak olyan akadályok, aminél fel lehet adni. Tehát ha kicsit is olyan vagy, hogy nem látod a végcélt, vagy nem tudod, hogy mely célokat akarod elérni, akkor nagyon könnyű belekapaszkodni abba, hogy én most ezért fel akarom adni, mert ezt már nem tudom megcsinálni. 1000 olyan dolog van, amit nem tudom megcsinálni. Szerintem sokak ott követik el a hibát, hogy az első-második nehézségnél feladják, és nem hajlandóak küzdeni és elviselni a fájdalmat. Egyébként szerintem ez mindkettőnk példáján a legjobban látszik, hogy állandóan menni kell előre, és a legfontosabb az, hogy nem szabad hasonlítgatni, nekem legalábbis ez jött be, nem szabad hasonlítgatni a régi életedet a mostanival. Mert ha elkezded hasonlítgatni, akkor nyilván egy veszteségérzés fog belőle mindig is kijönni, hogy már ezt nem tudom megcsinálni, már azt nem tudom megcsinálni, már ez nincs, már az nincs. Hát jó, örüljél, hogy itt vagy. Tehát persze. Ez megint a közeli barátok, főleg Janiék erőltették azt, hogy örüljünk, hogy nem haltál meg. Igen. Tehát onnan induljunk ki, hogy túléltél egy ilyen balesetet, épeszű ember maradtál, aki tud dolgozni, még a segítségünkre is vagy, úgyhogy nyomjuk együtt tovább, és haladjunk előre. Úgyhogy talán ez a legfontosabb, hogy egy percig se visszanézzél, hanem oké, friss, fehér lap, és ebből az élethelyzetből hozzuk ki a maximumot. Említetted a barátaidat, rajtuk kívül kik voltak azok, akik nagyon meghatározóak voltak a folyamatban, és segítettek? Alapvetően picit elzárkóztunk a világtól, tehát én nem akartam se ilyen szánalom lájkokat, meg semmit, meg próbáltam volna magamra koncentrálni, sikerült is. Ezért volt egy pár ember, aki ilyen villámhárítóként üzemelt, nyilván Vida Jani, Magyari Bekszabi barátom, aki az autósportból jön, és ő az autósportos világot lefette, és bárki, aki érdeklődött, akkor elmondta azokat a basic információkat, amiket mi ki akartunk adni. Meg nyilván édesanyám, de hát azért őt sem nagyon lehetett elérni, hála jó Istennek, mert ő is inkább velem foglalkozott. Ezáltal viszonylag kevés ember tudott a valós tényekről, meg viszonylag kevés embert engedtem magam köré. Mondjuk ez egy ilyen 5-6 barát nagyjából. Szerintem annál nem is kell több. Nem. Meg hát a család az volt rá. Ők azért elképesztően sokat tettek azért, hogy én most ilyen állapotban lehessek. A szüleimnek egyébként talán nagyobb csapás volt ez, mint akár nekem is az életükben, és most látom rajtuk, hogy például az atlétika kapcsán, amit ugye együtt csinálunk, és majd biztos fogunk róla beszélni, hogy mennyire összehozta a családot, és most mennyivel jobban vannak, mint amikor egyébként napról napra csak azt vártuk. Te is boldog vagy, igen. Sikeres vagy megint. Igen, és együtt, de mondom, tehát amikor azt vártuk, hogy valami megmozduljon a rehabon mondjuk hónapokig, és akkor, amikor egy lábujjad valamennyire mozdul úgy, hogy nem magától, hanem amikor te akarod, hogy megmozdul, akkor azt ilyen népünnepeinek éli meg mindenki. És aztán a hosszú hónapok meg az évek alapján ráébredsz, hogy sajnos bármennyi mozgás is jön vissza, egész őszintén szólva olyan túlzott, valós, igazi járásban nem szabad gondolkodni. Nagyon sok sérült ezt is elrontja szerintem, hogy utópiát kergetnek. Igen. Lehet rehabra járni, meg lehet próbálkozni, és lehet, hogy mondjuk eljutsz oda, hogy 10-15 méter tudsz sétálni járókerettel, very good, de nem hasznos. Tehát innen a kocsi, most ahol följöttünk, innen a kocsi van mondjuk 300 méterre. Igen. Tehát amire lejutnék innen egy járókereten, 4-szer meghalnék. Tehát egész egyszerűen el kell fogadni, hogy a kerekesszéket nem véletlenül találták ki. Ezzel a mai modern világban azt gondolom, hogy a helyek 90%-ára eljutok, mondjuk Európában, Amerikában és a Közel-Keleten, Japánban is. Biztos vannak olyan afrikai országok, ahol nem, de hát ezt meg el kell fogadnom, hogy bizonyos helyekre már nem kell eljutnom, vagy nem így. Egyébként komfortosan élsz? Én azt gondolom, hogy 100%-osan. És őszintén szóval azt gondolom, hogy teljes életet élek. Mindent csinálok. Tehát ha van kedvem, elmegyek a színházba, gond nélkül, ha van kedvem, elmegyek a moziba, bármilyen étterembe, bármit sportolni, mert mindennek van akadálymentes verziója, tehát azt a sportot, amit képes vagyok a kezeimmel, meg a testemmel csinálni, azt tudom csinálni. Vezetek automatából nagyjából bármilyen autót, mert van egy olyan mobil eszközöm, amit 4 csavarral be lehet rakni az automata autóba. Bármilyen autóba? Aha, igen, Európában nem is homológ, tegyük hozzá, ez egy amerikai cucc, de mindenhol a bérautókat én vezetem.
versenyzem. Egyébként mi még kiajtunk egy fontos részt, tehát megtörtént a baleset, és utána 1 évre rá, vagy 3 évre rá visszaültél versenyezni. Igen, 3 éve, 19-ben. 19-ben, igen. Az is egy ilyen iszonyat szerencse volt, mert képzeld el, a szerencse a szerencsétlenségben, hogy a Nemzetközi Automobil Szövetségben, az FIA-ban akkor alakult a sérültekkel foglalkozó bizottság, amikor én már éppen jöttem ki a rehabról, és azonnal megtaláltak, hogy nem akarnék ebbe részt venni. A Magyar Szövetség is, meg a nemzetköziek is. És mi volt a feladat? Ez igazándiból egy 12 fős bizottság, és azzal foglalkozik, hogy a sport részén, hogy minél több olyan versenyzőt, aki régen versenyző volt, megsérült, visszaintegráljon, ez az én példám, vagy olyan sérültet, aki sose volt versenyző, beintegráljon az autósportba, nem feltétlenül versenyzőként vagy navigátorként, lehet tisztségviselőként, lehet mérnökként, lehet volunteerként, bármi, szerelőként. Tehát az a lényeg, hogy bevonzani a sérülteket az autósportba, és van egy mobility oldala ennek a bizottságnak, ami pedig az utcai autózással foglalkozik. Itt olyan dolgokra kell gondolnod, hogy például Európában egységesíteni akartuk a kártyákat, a mozgáskorlátozott kártyákat, ami most is egyébként egy egyforma kék kártya, csak azt egy ilyen plastic badge-be akartuk fejleszteni, meg olyan előremutató fejlesztések vannak már, hogy például a mozgáskorlátozott helyen automata rendszer lenne. Érzékeli, igen, és érzékeli, hogy csak te állhatsz oda ilyen kártyával, és csak akkor nyílna le. Tehát nem tudnák jogosulatlanul használni, stb. Tehát, hogy 2 oldala volt ennek a bizottságnak, és akkor ebbe beleválasztottak, ebbe dolgoztam 3 évig, és ennek kapcsán találtak meg Franciaországból, ahol van egy handikart nevezetű bajnokság, ami arról szól, hogy a gokártot kézzel vezeted, ezért handikart, és homológ 125 köbcentis versenygokártok, 36 lóerővel, 130 km/h végsebességgel. Az nem semmi. Nem barátkozós. Igen. Egyformák a gokártok, és az a lényeg, hogy bármilyen sérült indulhat, és a neki megfelelő módon kell átalakítani. És akkor az átalakítást nézik meg azt, hogy a gokárt egyébként technikailag homológ-e. Itt 3 kategória van, nagyon logikusan van kitalálva. Ugye van gázfék meg kormány, és hogy neked mi van átalakítva, úgy meg hány darab, úgy kerülsz a különböző kategóriába. Nyilván akinek mindhárom át van alakítva, az a leggyengébb kategória, én abba számítottam, mert szervókormány volt a gokárton, és a gáz meg a fék fönn a kormányon, és ebben indultam 19-től 22-ig, és 21-ben sikerült megnyerni az Európa-bajnokságot belőle, meg az a francia bajnokságot is. Milyen érzés volt? Már az első 19-es verseny, amikor 3. lettem a kategóriában, és dobogóra felgurítottak, fölemeltek rá segítők, kupa, pezsgőbontás ezzel a kézzel, látva anyámékat sírni lent, már az is olyan volt, hogy nem hittem el, tehát ott bőgtem, mint egy gyerek. Úgyhogy nagyon jó volt, meg egyébként nagyon jó a gokárt, mert újra csúszkálni, újra gyorsan menni, harcolni. Egyébként ezeket érzed? Abszolút, ez megmaradt, képzeld el. Ugye ezt a popsiba érzi az autóversenyző, és ez megmaradt, képzeld el. És 30-an vagyunk ebben a bajnokságban, élet-halálharcok, tehát teljes gyilok, mindenkit meg akar ölni, és most azért is kerül csak háttérbe, mert ugye jött egy új sport az életembe. De nagyon izgalmas volt a gokárt, de hozzá kell tennem, hogy iszonyat fizikai megterhelést jelent. Tehát még egy egészséges szervezetnek is a gokártozás, az ugye futómű nélkül olyan erőhatások vannak, mint a Forma 1-be, gondold el. Tehát, hogy iszonyat gék hatnak, meg minden, úgyhogy az egy ilyen sérült szervezetnek annyira nem vicces. Ráadásul a nyári versenyeken volt olyan versenyünk, például az utolsó 22-es, ahol 42 fok volt, és 65 fokos volt az aszfalt, amitől te 1 centire ülsz. Igen. És ülök a gokártba 50 percig, igen. Nagyon kemény. Tehát, hogy ott voltak azért olyan dolgok, amikor már úgy tudod, hogy akarom én ezt, de persze utána jó, csak ott abban a pillanatban úgy kicsit húzod a beledet, hogy kitalálta ezt ki. És mielőtt a paralimpiáról beszélnénk, még visszaültél egy rally autóba. Hát az meg a másik kedvenc sztorim, hogy Janival elkezdtük megbeszélni, hogy az mennyire nagy durranás lenne, hogyha én újra rally autóba ülnék, és 2019-ben volt Magyarországon újra Rally Európa bajnoki futam, és mindenképpen ott akartunk volna lenni, és előfutóként elindultunk úgy, hogy Jani vezetett, és én beültem mellé jobb oldalra, és teljesítettük is a versenyt előfutóként, és nyilván az EB-n versenyzőtársaim is nagyon boldogok voltak, a szervezők is, mindenki, hogy újra ott vagyunk, sőt, miután mi mentünk ugye a
legközelebb a mezőnyhöz, tehát mi voltunk az 1-0-ás, az utolsó előfutó, ezért mindig tőlem kérdezték a rendezők a végén egy-egy gyorsnak, hogy akkor ez mehet vagy nem mehet. Tehát nekem kellett eldöntenem, hogy alkalmas a pályaversenyzésre. Úgyhogy ez egy tök jó megtiszteltetés volt, meg egy nagyon-nagyon jó buli. Iszonyat sokan kérdezték, hogy te biztos, hogy normális vagy, hogy most visszajössz egy navigátorülésbe, a megsérült, és mondtam, hogy gyerekek, rajtam ezen nem változtat. Tehát, hogy az egy szerencsétlen helyzet volt, de hogy ez engem nem fog eltántorítani igen, a versenyzéstől. attól, amit szeretek, vagy amit... Persze. És azóta is mentünk Janival 8-10 versenyen, sőt, azóta kipróbáltuk már terepralit is ilyen szöcskeautóval, tudod, ilyen buggyval. Úgyhogy... Egyébként mondtad még korábban, hogy fontos az, hogy legyen az embernek célja. A legfontosabb. És én ezt érzem, hogy nálad ez volt a cél, hogy visszajöjjél. Ez egy cél volt a sok közül. Én mindig úgy szoktam mondani, hogy a célok a legfontosabbak, nem irreálisak, de lehet távlati, meg lehet közelebbi is, legyen is. Mi volt neked? Az, hogy hasznos legyek, az volt talán a legfontosabb. Aztán a következő, ami óriás kérdőjel volt, amikor kijöttem a rehabról, hogy vissza tudok-e térni ebbe az autós újságírásba, amit említettél. Úgy, hogy igazából hivatalosan Magyarországon egy autót vezetettek, ami nekem át van alakítva. De hogy majd a dumám az érdekli az embereket, aztán kiderült, hála jó Istennek, igen. Akkor Jani kitalálta a Lap Timing című műsort, ahol az volt, hogy ültünk, és mondta, hogy tudnánk úgy felhasználni téged, hogy csak pofáznod kelljen, mert az megy. És akkor kifejlesztette, hogy ott neked csak ülnöd kell műsort vezetni, majd mi vezetünk. És ugye van 2 versenyző mellettem, akik ugyanazon a versenypályán most már 850 darab autóval mentünk, mióta ezt a műsort elkezdtük, és minden héten van a YouTube-on. Úgyhogy beszélgetős műsorokat kitaláltunk, tehát tényleg kimozogtuk azt, hogy ne legyen akadály a kerekesszék, és hogy mégis tudjak műsort csinálni. De ez egy óriás kérdés volt például, meg ez egy óriás cél volt ide visszatérni. A versenyzés az nem volt cél, mert amikor megtörtént a baleset, akkor az olyan megnyugvás volt, hogy na, akkor ezt is letettük, akkor legalább ezzel már nem kell foglalkozni, hogy honnan teremtek elő megint következő szezonra x millió forintot. Presszionált téged, hogy menni kell? Igen. Előteremts pénzt? Persze. Az, hogy menni kell, meg menni akarok, az mindig is egy őrült nyomás volt. Tehát például akkor abban a pillanatban a balesetkor egy megnyugvás volt, hogy na, akkor egy dologról le van a teher, ezt az autósportot félre tudjuk tenni, mert most az életünkkel kell foglalkozni. Majd amikor kijöttem, és eljött 2 év, és jöttek szembe a lehetőségek, akkor nem mondtam nemet. Jött ez a gokártozás. Utána nem mondtam nevet erre, hogy akkor navigáljak, akkor menjünk, játszunk. Aztán nem mondtam nevet az atlétikára se. Én egyébként a sorsszerűségben hiszek. És gondolkodtál már azon, hogy vajon miért kaptad ezt a helyzetet? Én őszintén szóval nem vagyok spirituális fiú, de tökre elfogadom azt másoknak a véleményét, meg foglalkoztam ezzel a kérdéssel is egy kicsit, de arra jutottam, hogy ha ezt a pofont azért kaptam, hogy valamin változtatni kell, akkor nem volt elég nagy a pofon, mert szerintem nem sok mindenem változtattam, sőt, ha azt nézem, hogy mennyit dolgozom, vagy mennyiféle dolgot csinálok, akkor az több jelenleg, mint amennyi volt 16 előtt. Tehát 16 előtt volt egy tévéműsorunk, egy produkciós cégünk, ami gyártott mindenféle audiovizuális reklámokat, dokumentumfilmeket, meg volt a Rally Európa bajnokság. Ezekkel foglalkoztam. Most van tévéműsor, van YouTube, meg van a produkciós cég, ami gyárt különböző helyekre, versenyezgetünk, paraatléta vagyok, műsorokat vezetek, előadásokat tartok, és egyébként, amikor egyeztettük az interjút, akkor egyik héten azt mondtad, hogy Japánban mész, másik héten azt mondtad, hogy Dubajba mész. Igen, iszonyat sokat utazunk. Igen, mert hogy nyilván ez is egy ilyen pozitív kényszer, mert próbálunk a világból olyan tartalmakat hozni a saját csatornánkra, amit esetleg még nem láttak a nézők máshol, nyilván autós témában, és ehhez azért kellő mennyiséget kell utazni, és ennek az egyik legnagyobb ilyen letéteményese az idei Japán túra volt, amit nagyon-nagyon-nagyon sok év óta szerettem volna megcsinálni, csak annyira drága, hogy nagyon össze kellett rakni, hogy ez sikerüljön, úgyhogy most voltunk, igen, szeptember végén egy 2 hetet Japánban, és
a 2 hét alatt 29 adást forgattunk le, úgyhogy az is egy ilyen szörnyű mókuskerék volt, de nagyon pozitív szörnyűség, mert imádtuk, és bármelyik pillanatban mennénk vissza, nagyon sok kapcsolatunk lett, úgyhogy igen, tehát ez is még egy része, hogy én nagyon szeretek utazni, és ebben sem vagyok hajlandó elfogadni azt, hogy bármennyire is gátoljon a szék. Tehát azt mindenki kérdezi, hogy de hogy oldod meg? És mindenre van megoldás, tehát mindent ki kellett tanulnunk, és engem nem fog az. Tehát gondold el, hogy a székkel voltam már 3-szor Amerikába, 2-szer Japánba, 6-szor a Közel-Keleten. És a jetlag nem visel meg? Nem. Az csak ugyanannyira, mint előtte. Az érdekes, nem zavar annyira. Az nem zavar annyira, úgyhogy hála jögnek. De nem, tényleg, tehát hogy ez nem fog engem befolyásolni. Én nagyon boldog voltam, amikor először lehetőség nyílt arra, hogy utazzak a betegségem után. Mert én azt hittem, hogy soha többé nem fogok utazni, és mindig a kórházban leszek, és mindig a határon belül mozgok. Igen. És sikerült elutaznom Párizsba, és az olyan volt, mint egy megváltás. Abszolút, nekem is. Képzeld el, hogy nekünk az első utazás az akkor volt, amikor még bent feküdtem hivatalosan papíron a rehabilitáción, 17 szilvesztere, és a családdal egy Spanyolország úgy, hogy amikor ez kiderült, akkor nagyjából a főorvos tépte a haját, mert ugye hiába engednek haza a karácsonyi időszakra, mert bezár az óri, de te papíron ott fekszel. Igen. Én ettől függetlenül meg Spanyolországban múlottam az időt, úgyhogy az is egy vicces túra volt, tehát még hivatalosan óri tag voltam, amikor már meg volt az első utazás. Nagyon fontos, én csak akkor tudok kikapcsolni egyébként, amikor máshol vagyok. Igen, én is nagyon szeretek utazni. Más a levegő, mások az emberek, megismerni kultúrákat, ételeket, történelmet, igen. Én is. Azt mondtad, hogy közel 100% is vagy, és teljes életet élhetsz. Van, ami mégis hiányzik az életedből? Hát a futás talán, de nem, egyébként viccelek. Figyelj, ha így végig gondolom, nem nagyon tudok olyat mondani. Tehát tényleg bizonyos szintig mindent visszakaptam, ha nem is feltétlenül ugyanazon a módon, mint mondjuk régebben, de bármit meg tudok csinálni, amit meg akarok csinálni, és tényleg boldog vagyok. Tehát és azt látom, hogy folyamatosan keresed az újat. Ja, abszolút. Próbálok nemet mondani a lehetőségekre, nyilván bizonyos határokon belül, de hát ültem girokopteren Dubájban, úgy féltem, mint az állat, ilyen kis kétszemélyes, ilyen lélekvesztőn, de hát mondták, hogy hát ezt ki kell próbálni. Tényleg? Jó, hát akkor menjünk. Úgyhogy minden szart megcsinálok, jetskiztem már, az nagy szerelem volt régen az állós jetski, úgyhogy ülősön már mentem azóta, hószánoztam Erdélybe, úgy, hogy jöttek le fel a bácsi meg a néni, ugye nyilván magyar területen Erdélybe, és magyarul beszéltek, és látták, hogy tesznek föl a 45 centis hóból a kerekesszék elmerülve, és a haverok tesznek föl a hószánra, és a néni megállt, és mondta, hogy maga azzal egyedül fog menni? Hát mondom, csókolom, még jó, hogy? És a nénit nem lehetett addig elmozdítani onnan, amíg én nem tértem vissza, képzeld el. Úgyhogy, és túléltél a néni? Túl a néni is, meg én is, igen. Úgyhogy tényleg próbálok mindent kipróbálni, ezzel egyébként talán a többi sérültnek is egy ilyen utat mutatva, ugye viszonylag nyitottan élem az életemet a közösségi médiákban, tehát posztolok is, meg forgatunk is ezekről a tevékenységekről, amiket művelek. És láttam, hogy újdonságként megjelent a paralimpia. Hát abszolút, az új sportág, hogyne, óriási szerelem, egyébként a gokártozásnak köszönhető, mert hogy a Magyar Paralimpiai Bizottság támogatta a gokártozásos sztorimat, független attól, hogy nem olyan sport, amit a paralimpián is végeznek, de parasport, ezért ilyen utazási költségekkel támogattak már nagyon régóta. És aztán a beszélgetések alapján kijött az, hogy a főtitkár asszony úr Anita mondta, hogy ez mind szép és jó, de nem akarnék valami olyan sportot űzni, ami nekik is hasznos. És mondtam, hogy féljetek, hogy ha valamit ki tudunk úgy találni, hogy belefér az életembe, és izgalmas, akkor miért ne? És rögtön rávágta, hogy próbáljam meg ezt a dobás kérdést az atlétikába. Ugye régen atletizáltam, ő onnan ismer, tehát ilyen 11 éves korom óta ismer. Akkor is dobósportot? Nem, akkor gátfutó voltam. Tehát pont ezt akartam mondani, mondtam, hogy ez tök jó ötlet, csak sosem dobtam semmit. Mondtak, hogy jó, ezzel a kézzel nem mindegy, majd megtanulod. És akkor lementem az első edzőtáborba a paraatlétikai válogatottal, az 22 novemberre, és
akkor fejeződött be egyébként a gokártozás előtte, és akkor annyira átváltottunk erre, hogy azért nincs azóta gokárt. És akkor kiderült, hogy tetszik a súlylökés is, tetszik a diszkoszvetés is, stb. És akkor szépen gyakorlatilag 2 év alatt oda jutottunk, hogy a 23-as világbajnokságon 5. lettem diszkoszvetésben, amire nagyon büszke vagyok, és most is a top 6-7-be számítok a világranglistán. Sajnos az idei paralimpia, a Párizs, az nem jött össze, annak köszönhetően, mert hiába csinálsz meg minden kvóta szintet, nem úgy van, mint az egészségeseknél. Az egészségeseknél, hogyha a szövetség által megállapított szintet te tudod, akkor mehetsz. Nálunk az sem elég, hanem még azután is a Nemzetközi Szövetség adja az országoknak a országkvótákat. Tehát nem személyek kapják, hanem kap az ország X női, meg X férfi kvótát. És csak egyetlen férfi kvótát kaptunk sajnos, és 2 voltunk olyan sportolók, akik mindent teljesítettek, és a másik srác mehetett. Úgyhogy az a probléma, hogy a Nemzetközi Szövetség országkvótákat ad, nem egyéni kvótákat, és kap X női férfi kvótát az ország, és 1 férfit kaptunk, és 2 olyan magyar sportoló volt férfi, aki megtett mindent, és elért minden szintet, ami kellett ehhez, és egész egyszerűen nem engem választottak. Tehát, hogy ezt el kell fogadni, hogy ez most idén nem jött össze. Az a szerencsé, hogy a következő években van világbajnokság bőséggel, meg ebbe is, meg hát jön majd 28-ban Los Angeles, úgyhogy arra fele haladunk, meg hajtunk. Szerencsére a fejlődésem az eléggé konstans. Nyilván most már egy olyan szinten vagyok, ahol már nem lehet métereket nyerni egyik pillanatra a másikra. Hány méternél tartasz? Ez egy nagyon, nagyon vicces történet. 10 méter a mi kategóriánkban a minimál ahhoz, hogy kijussál egy EB-re vagy egy VB-re. Én eleinte 12.70-nel kezdtem, 23 májusában, és most már 17 méter fölött dobok, úgyhogy igen. Azért, gratulálok. Igen, mondjuk 20 méter dob a nagyon élmezőny. Tehát, hogy a 18-ban, mikor majd bele fogok tudni nyalni, remélhetőleg jövő év közepe felé, az már azért ilyen dobogó esély lehet egy világszinten is, nyugodtan. Nyilván jó napot kell kifogni, meg tudod, itt 6 dobásod van, tehát hogy abból 6-ból kell marha ügyesnek lenni. A szélnek is támogatni minden. Igen, jó kell kiadja minden, meg jó lábbal kell felkelni, meg ne legyen nagyon meleg, ne legyél lázas, tehát itt 1000 probléma van, de nem csak nekem, a többi sérültnek is. Ja, persze. Úgyhogy nagyon izgalmas, baromi sokat edzem miatta. És hogy tudod edzeni magad? De jársz kondiba? Egyébként konditerem is van, vannak dobóedzések a családdal, amikor hetente 2-szer vagy 3-szor dobunk. Kinti szezonban ott Ráckevin, anyukámék laknak, ott van egy terület, ahol tudunk edzeni. Télen viszont a Magyar Atlétikai Szövetség biztosít a Bokcsarnokban egy termet a válogatott atlétáknak, egészségeseknek és paráknak is, és ott is tudunk diszkoszt dobni, tehát én ma is voltam ott edzeni éppen reggel. És egyébként otthon is fel van építve, mert apukám az ilyen elég jó ezermester, sőt helyenként 2000 mesternek hívják, és csupa olyan gépeket kialakít, amik segítenek ahhoz, hogy én tudjak fejlődni. Például van egy olyan kesztyűm, amit felhúzok, mindegyik új végen van egy karika, és súlyokat teszek rá, és úgy erősítem az ujjaimat. Ilyen feladat van, ezt ő gyártotta. És van egy olyan gépem, amin régen a lög meg a kecskét volt, tudod, hogy így fel kellett lökni, és az is olyan, hogy mindkét karommal tudom gyakorolni azt, és az a ház mellé fel van építve, és rendesen, mint a súlylökés, gyakorlom mindkét kézzel. Tehát, hogy tele vagyok erősítő programokkal, gyakorlatilag minden nap edzem, és amikor meg nem edzem, akkor meg hajtom a széket, azt is időre. Sportszerűen, izével, polárral, mindennel, igen. Egyébként nagyon nagy motiváló erő vagy nekem, személy szerint, de szerintem sokaknak, akik nézik ezt az adást, és én a te példádon felbuzdulva gondolkodtam el azon, hogy szeretnék én is parasportoló lenni. Abszolút, és mondtam, hogy az út az nyitott, tehát nagyon szívesen segítek, mert kb. Sportot kell választanod, hiszen te kb. Bármit tudnál csinálni, tehát ez a mi tetszik. Majdnem minden sport megvan egyébként parában is, és ez tök jó. És hogy van a választási folyamat? Hogyha valamelyik néző kedvet kapna. Igen, igazándiból ő dönti el, hogy mit szeretne csinálni, egyesületet kell hozzá keresni, érdemes megkeresni a Paralimpiai Bizottságot, mert ők nagyon rálátnak mindenre, tehát ők tudnak egyesületet, edzőt segíteni, elmondják egyébként, hogy mondjuk a te sérüléseddel, fizikumoddal mi az, amit ők ajánlanak, ugye nekem is ők találták ki a sportot, nem az én kis fejemből pattant ki, úgyhogy érdemes ezeket az utakat végigjárni, egy-két beszélgetést megér, és akkor utána neki kell állni edzeni, és csak csinálni, és jönnek az eredmények, nagyon jó helyekre lehet eljutni, nagyon jó társaságba lehet bekerülni, nekem is
ez a paraatlétikai csapat, ez egy nagyon kedves és teljesen más világ, mint amiben eddig az autósportban éltem, úgyhogy nagyon szeretem az időmet velük tölteni. Ugyanakkor meg a legfontosabb szerintem az, hogy ez a mennyiségű edzés, ez a szervezetemnek is alapvetően jót tesz. Tehát hiába élsportoló vagy, mi próbáljuk azért nem a határokat a rossz oldalról feszegetni, tehát nem a sérülés felé próbálunk haladni, mert mindig szoktam mondani, hogy addig jó, egyszer lesérülök, akkor nem csak diszkosz nincs, hanem a széket se hajtod meg, nem szállsz ki az ágyból. Igen. Tehát azért felügyelni kell itt a dolgokat, de azért nem rossz a tükörben nézni, mert akkor a bicepszem lett itt 2 év alatt, hogy már néha tudod, hogy szoktunk nézőgetni, hogy minden rendben van. Popeye megy be. Popeye, már csak a tetkó hiányzik. Úgyhogy tényleg, én őszintén szóval azt gondolom, hogy jót is tesz. Nem csak a fizikumnak, hanem a lelkednek is, meg mindennek. Persze, meg szerintem nagyon sok olyan ember van, aki sportolt valaha, és sportolói életmód után vált betegké. Így van. És azok nem találják a helyüket, mert és nem szabad feladni, azt hogyha heti 5-6 edzéshez voltál hozzászokva, akkor nagyon nehéz a nullába átásni. De ezért mondom, hogy egyáltalán nem szabad feladni, mert hogy mindent lehet csinálni sérülten is, bármilyen sérüléssel lehet sportolni, amputáltként, vakként, sztrókosként, gerincvelősérültként, ez nem probléma. Szerintem ez a kulcsmondat, amit az Oli elmondott a végén, hogy sosem szabad feladni, hogyha bármilyen nehéz helyzetbe bekerülnünk, akkor tovább kell csinálni, és újolt erővel kezdeni egy második lapot, tiszta lapot, és új célokat megfogalmazni, és menni tovább. Köszönöm szépen, hogy velünk voltatok, köszönöm szépen, Zoli, hogy elfogadtad a meghívásomat, és a következő adásban jövünk megint egy inspiráló személlyel. Sziasztok! Ez volt a Felállok Podcast legújabb adása, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Egy újabb csodálatos gyógyulás történetével érkezünk hamarosan. Ha te is szívesen megosztanád velünk az esetedet, keresd minket közösségi oldalainkon, vagy a felállok.kapcsolatkukac@gmail.com e-mail címen. Addig is iratkozzatok fel YouTube adásunkra, vagy hallgassatok bennünket az összes nagyobb podcast csatornán.